Jó estét kívánok! Hölgyeim és uraim, tisztelettel köszöntök mindenkit a ma esti jótékonysági koncerten a Baptista Szeretetszolgálat nevében. Good evening, ladies and gentlemen. It is my honor to welcome our dear guests at tonight's charity concert on behalf of Hungarian Baptist Aid. Az indiai földrengés túlélőit és károsultjait kívánjuk segíteni a hangverseny bevételével épp úgy, mint ahogy tettük ezt példás összefogással, a még pislákoló remény napjaiban, kétkezi munkával, technikával, pénzzel, és ami ezeknél is fontosabb, mentő szeretettel, elszántsággal, áldozatos humanitással India katasztrófa sújtotta vidékén, nemzetközi elismeréstől övezve. We wish to help and support the survivors and victims of the earthquake in India with the donations made in connection with our charity concert, just as we have helped with outstanding collaboration in the days of the glimmering hope with the labor of our hands, technical equipment, donations, and what is more important, with saving love, determination, sacrificing and devotional humanity in the disaster-struck region of India, surrounded by international recognition. Az Indiai Nemzeti Földrengés Bizottság tagja és a Baptista Világszövetség alelnöke örömmel fejezte ki köszönetét a földrengés túlélői és károsultjai számára a Baptista Szeretetszolgálat washingtoni irodája által eljuttatott $45,000 összegű segítségért. The member of the International Earthquake Committee of India and Vice President of the Baptist World Alliance was happy to express his thanks for the donations of $45,000 provided to the survivors and victims of the earthquake by the Washington office of Baptist Aid. Engedjék meg, hogy illusztris vendégeink között első helyen köszöntsem az Indiai Köztársaság budapesti nagykövetét, Lakshmi Puri ő excellenciáját, aki néhány perc múlva megnyitja a hangversenyt, valamint dr. Bakondi György főigazgató urat, a Belügyminisztérium országos katasztrófavédelmi főigazgatóságának vezetőjét. Among our distinguished guests, let me first greet the Ambassador of the Republic of India appointed to Budapest, Her Excellency Lakshmi Puri, who in a few minutes will inaugurate the charity concert, and Dr. György Bakondi, Director General of the National Directorate General for Disaster Management of the Ministry of Interior. Tisztelettel köszöntöm a mintegy 30 ország képviseletében megjelent nagyköveteket, katonai és kultúratassékat, a magyar kormány és a magyar országgyűlés jelenlevő tagjait és diplomatáit, közöttük is külön a miniszterelnöki hivatal, a belügyminisztérium, a külügyminisztérium és az egészségügyi minisztérium, valamint a Magyar Vöröskereszt képviselőit. It is my honor to greet Her Excellencies and His Excellencies ambassadors, military and cultural attachés representing more than 30 nations, the members of the government and the Parliament of the Republic of Hungary present tonight, the diplomats of Hungary, the representatives of the Office of the Prime Minister, the Ministry of Interior, the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Health, and the Hungarian Red Cross. Külön öröm számunkra, hogy közöttünk van a Magyar Speciális Mentők csapata, és hogy erre az alkalomra hazaérkezett a Baptista Szeretetszolgálat elnöke. Jelen van a Baptista Egyház elnöksége és számos vezetője is. It is a special privilege and joy for us that the Hungarian Special Rescue Team are present and that the President of Hungarian Baptist Aid returned home for this special occasion. The Presidency and several leaders of the Baptist Union of Hungary are also present. Jelen vannak a különböző nemzetközi és magyar társadalmi, segélyügyi, menekültügyi és karitatív szervezetek, valamint a gazdasági élet képviselői. There are present the representatives of different international and Hungarian social, relief, refugee and charity organizations. Furthermore, the representatives of leading business circles. Most pedig engedjék meg, hogy fölkérjem India nagykövetét, nyissa meg a jótékonysági koncertet, amely a program szerint zajlik, bizonyára mindnyájunk örömére. Hölgyeim és uraim, ő excellenciája Lakshmi Puri nagykövet asszonyt illeti a taps és a szó. Now,
Now let me invite, please, the Ambassador of India to give her inaugural speech and open the charity concert. The concert shall run according to the program, surely to our delight. Ladies and gentlemen, I shall now invite Her Excellency, Ambassador Lakshmi Puri. Köszönöm szépen. Jó estét kívánok. Good evening. Good evening, ladies and gentlemen. Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim. Excellencies, my dear colleagues from the diplomatic community. A diplomáciai testület tagjai, ő excellenciái, kollégáim. President of the Hungarian Baptist Aid. A Magyarországi Baptista Szeretetszolgálat alapítvány elnöke. His Excellency Mr. Zsolt Horváth. Zsolt Horváth, ő excellenciája. From the Ministry of Health and Prime Minister's Office. Az Egészségügyi Minisztérium és a Miniszterelnöki Hivataltól. Mr. Bakondi from the Interior Ministry in charge of Disaster Management Group. Bakondi úr, a Belügyminisztérium katasztrófa elhárító testületétől. And all those who have worked to make this evening what it is. És mindannyian, akik azért dolgoztak, hogy ez az este az lehessen, ami. A strong gesture of support. Egy erős gesztus a segítésért, támogatásért. And empathy for the suffering that India's people have gone through as a result of the earthquake there. És India népe felé kimutatott empátia azért a szenvedésért, amelyet el kellett viselniük a földrengés miatt. As I was sitting just now, the president of the Hungarian Red Cross said something which I think encapsulates the feeling that Hungarians have towards India. Amint itt ültem az előbbi percekben, a Magyar Vöröskereszt elnöke mondott valamit, ami úgy gondolom, hogy összefoglalja azt, amit a magyarok éreznek India szenvedőivel kapcsolatban. She said that although India was geographically distant, but it was so close that when India was shaken by this tragic earthquake, azt mondta, hogy bár India földrajzilag távol esik tőlünk, azonban amikor ez a földrengés megrázta az országot, akkor India Hungarians were shaken. Közelévé vált, és a magyarok is megrázkódtatást éltek át. And moved to make gestures of help and support. És ez arra indította a magyarokat, hogy támogatást és segítséget nyújtsanak. And as I've had occasion to mention on several such occasions that have come up, Hungarians were the first to be on the spot. There were 3 rescue teams that we know of, but I've just learned of some participation from the Hungarian Baptist Aid, from the Hungarian Red Cross, and there are many others, unsung, unknown people who have gone there and tried to, in a spirit of self-sacrifice, in a spirit of humanity, help the earthquake victims. Segítséget nyújtottak India népének. A magyarok voltak azok, akik először érkeztek a helyszínre, és 3 csoporttal kezdték meg a mentési munkálatokat, de éppen most tudtam meg azt, hogy ezen túl a Magyar Vöröskereszt és a Baptista Szeretetszolgálat alapítvány is további támogatást nyújtott, lehetőséget biztosítva ezzel arra, hogy az a humanitárius odafigyelés és odaszánás az eljuthasson India népének. There have been rescue teams who did some very signal work in the beginning, and then there have been medical teams who also treated several hundred patients. Először a mentőcsapatok nyújtottak nagyon jelentős segítséget a helyszínen, majd pedig orvoscsoportok kezeltek nagyon sok beteget, amikor erre szükség volt.
And now we have indicated to the Hungarian government and also to all those who are interested our new priorities with regard to relief work. And these include in the area of surgical appliances for the multiple bone injury victims. There are thousands of such victims after the earthquake. And the Hungarian government, under the leadership of Mr. Zsolt Horváth, are putting together a package for sending to India. Most pedig jeleztük a magyar kormány felé, illetve mindazon országok kormányai felé, akik érdeklődést fejeztek ki, hogy melyek azok a prioritások, amelyekben örömmel fogadjuk a segítséget. Ezek közül említeném a műtéti felszereléseket, elsősorban azok számára, akik bár valamelyik csontsérülést szenvedtek el, hiszen sajnos nagyon sokan voltak ezek, és tudtuk meg, hogy a magyar kormány Horváth Zsolt vezetése és irányítása alatt egy ilyen csomagot állít össze számunkra. We are also receiving from individuals, from organizations, cash donations for the Prime Minister's Relief Fund, which we are acknowledging with gratitude and accepting with gratitude. And I can assure you that this is going directly to help the victims of the earthquake. Szintén kapunk pénzbeli, anyagi támogatásokat is magánszemélyektől, illetve szervezetektől a miniszterelnök segélyezési alapjában, és biztosíthatom önöket afelől, hogy mindezek az adományok közvetlenül és kifejezetten az indiai földrengés károsultjait fogják elérni és segíteni. Now a few facts about this terrible earthquake that has ravaged India's premier state of Gujarat. It is one of the most prosperous states, fastest growing, and also very highly industrialized, very talented entrepreneurial people. And it was hit by an earthquake which was between 7.9 to 8.1 on the Richter scale. Néhány adatot hadd említsek a földrengés kapcsán. A földrengés Indiának azt a területét támadta meg, amely a leginkább gazdag, a legjobban fejlődő, a legiparosodottabb. Nagyon sok vállalkozó és talentummal megáldott ember él ezen a területen. A Richter skála szerint körül 7,9 és 8,1 közötti erősségű volt a földrengés. The impact in terms of scales involved, in terms of the suffering involved, even by Indian standards, is mind-numbing. És az a hatás, amivel ez a földrengés jár, az a szenvedés, amelyet ez a földrengés okozott, még a mi indiai sztenderdjeink szerint is egyszerűen leírhatatlan volt. About 33 million people have been affected in one way or the other by the earthquake. Valamilyen úton, módon körülbelül 33 millió ember ért ez a földrengés. Some 959 villages have been partially or wholly destroyed. Körülbelül 9500 épület, vallási épület teljesen lerombolódott. The death toll, which is still rising, is above 30,000. A halottak száma, amely még mindig emelkedik, már a 35 000-es számot is túllépte. And the numbers of the injured is above 70,000. A sérültek száma 70 000 fölé emelkedett. People rendered homeless by this earthquake are over 1.5 million. A földrengés pedig több mint 1,5 millió embert tett otthontalanná. So you can imagine the scale on which we have had to, in India, try and provide rescue services, relief, carry out relief operations, and also work towards eventual restoration of normalcy
and rehabilitation of the people. Így talán jobban el tudják képzelni azt, hogy milyen körülmények között próbáltunk életeket menteni, próbáltuk a betegeket gyógyítani, és próbáljuk majd Indiát ismét felépíteni ezen a területen. As one of the rescue teams, Hungarian rescue teams who came back, was asked by one of the Hungarian journalists as to what was the most horrendous sight or what shocking sight that he saw, and he replied, the very sight of entire towns or cities razed to the ground or completely demolished is something that one can't even imagine. And that is what was seen by many of them when they went to the most affected, the epicenter of the earthquake, that is in Bhuj, Anjar, and surrounding areas in Kutch. Amint az egyik Magyarországról kiküldött és Magyarországra visszatérő mentőcsapatot egy magyar újságíró megkérdezte, mi volt a legmegrázóbb élmény, amellyel szembesülniük kellett, azt válaszolták, hogy az, hogy teljes városokat tett a földdel egyenlővé, pusztított el teljesen ez a földrengés. Egyszerűen hihetetlen volt az, hogy ezen a helyszínen milyen pusztulás történt. I can assure you that the people of India, the government of India, the non-governmental organizations and voluntary organizations in India have mobilized in a magnificent way to help the people of Gujarat. Biztosíthatom önöket afelől, hogy India népe, India kormánya, India nem kormányzati szervezetei, illetve társadalmi szervezetei nagyban mozdultak arra, hogy újraindítsák az életet Indiában ezen a területen. But given the enormity and also the urgencies of the tasks involved, we welcome and always are grateful for the international support that has come in. Some 20 countries have sent teams and assistance of various kinds, and international organizations have come in with cash and material help, and people have come in from all parts of the world to actually physically provide their service of love. Tekintve azonban a földrengés hatását, a földrengés okozta óriási pusztulást, nagy örömmel fogadjuk és köszönjük azokat a segítségeket, azokat a támogatásokat, amelyet a nemzetközi világ, nemzetközi szervezetek, segélyszervezetek nyújtanak, kifejezve az odaszánásukat és kifejezve a szeretetüket. So this task of helping the people of Gujarat, who are, as I told you, very enterprising, very proud, have great dignity even in suffering, and this tremendous loss that they have seen, loss of family, loss of limbs, most of the time also loss of life and everything that life represents, not only their employment, their homes, their contexts, everything is in shambles. But they have, as many have noted, acted with great dignity and self-help. Gujarat népe azonban segítő, egymás felé felemeli a fejét, és igyekszik arra, hogy mindazokat a veszteségeket életben, veszteségeket kapcsolatokban, veszteségeket családokban, veszteségeket anyagi eszközökben, vagyonban és más egyéb dolgokban, mindezeket pótolja, helyreállítsa önbecsüléssel és önmaguk segítésével. I hope through this concert today, you will convey your prayers, whatever material or monetary help that you can render, your sentiments, your solidarity for those who have suffered in this terrible natural calamity, the worst in living memory that India has suffered. Bízom abban, hogy a ma esti jótékonysági hangverseny lehetőséget teremt arra, hogy az önök imádságai, az önök szolidaritása, támogatása, segítsége és odaszánt szíve el fog jutni Indiába azok számára, akik szenvedtek
attól a földrengéstől, amely India életében, India élő emlékében a legnagyobb volt. This constitutes yet another pillar, yet another instance of how Indo-Hungarian relations are growing on a very solid foundation and are diversifying, and this is the humanitarian plank of our relationship. Ez még egy oszlopot jelent, még egy lehetőséget teremt arra, hogy a Magyarországgal való kapcsolat, amely erős alapokon áll, még erősebb legyen, még közelibb legyen, még inkább tudjuk egymást támogatni és segíteni. I have great pleasure in inaugurating this charity concert, and I would particularly like to thank all the three performing groups involved this evening for giving their time and their talent for a noble cause. Thank you all for coming for this event and for contributing to its success. Nagy megtiszteltetés és kiváltság számomra, hogy megnyithatom a ma esti jótékonysági hangversenyt. Különösen köszönetemet fejezem ki a 3 előadócsoport számára, hogy hozzájárulnak az ő zenéjükkel, előadásukkal a ma esti koncerthez. Megnyitom tehát a jótékonysági hangversenyünket. Thank you. Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Megtiszteltetés, hogy itt lehetünk önökkel együtt a földrengés áldozataira emlékezve. Amióta ez a tragédia történt Indiában, mi magunk is teljesen véletlenszerűen 2 alkalommal is jártunk Indiában. Szerencsére nem a földrengés területén, vagy a földrengés sújtotta területén, és csak egy dologról tudunk ebben a nagyon-nagyon rövid időben beszámolni önöknek a zene nyelvén, ami rendelkezésünkre áll, és pedig arról, hogy az indiai klasszikus zene, amelyet ugye hallani fognak, a maga 3500 éves megszakítatlan
tradíciójával él és virul és virágzik Indiában is, és ez egy olyan tradíció, amelyet sem földrengés, sem természeti katasztrófa elpusztítani nem tud. Good evening, ladies and gentlemen, and good evening, Her Excellency. We would like to say only a few words about what is most important regarding a tragedy like this in India. We are honored to be here remembering the victims of this horrible tragedy in India, and just accidentally we have been to India twice since this tragedy happened, and the only thing I can report to you that although human lives and properties were lost, something which you are going to hear this evening, Indian classical music with its 3,500 years old tradition, can never be destroyed by a tragedy, can never be destroyed by an earthquake or something like that. So the time available for us is very short. Please listen to a very, very short piece of Indian classical music.
Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Good evening, ladies and gentlemen. Mindenekelőtt meg szeretném köszönni a mai est szervezőinek a színvonalas műsort és egyáltalán a gondolatot, hogy a segítség folytatásaként egy ilyen formát is találtak. First of all, I would like to say thank you for those who organized this evening's program, for the very beautiful program, and for the thought to continue to have this way. És a Magyar Katasztrófavédelem nevében szeretnék köszönetet mondani azoknak az önkéntes szervezeteknek, karitatív szervezeteknek, akik most is, mint már annyiszor partnereink voltak akkor, amikor baj volt és segíteni kellett. And on behalf of the Hungarian Disaster Management, I would like to say thank you to those organizations, non-governmental and other organizations, who have proved again that they are willing and they are able to help us now too. A Magyarországgyűlés a magyarországi katasztrófavédelmet törvényben szabályozta. The Parliament of Hungary ruled the Hungarian disaster management in an act. És ez a törvény azt mondja, hogy a katasztrófák elleni védekezés az nemzeti ügy. And this act sets out that disaster management is a national issue in Hungary. Tavalyi évben sajnos Magyarországot is sok csapás érte, természeti csapások és más katasztrófa veszélyek. Last year, several natural disasters struck Hungary,
and other problems we experience. Módunk volt a gyakorlatban is kipróbálni, hogy mit jelent a nemzet összefogása, amikor valóban nagy baj van. We had the opportunity to try out in practice how it works when there is problems. A magyar kormány azt vallotta, és a gyakorlatban is azt cselekedte, hogy gyorsan adott, és ugye, mint tudjuk, aki gyorsan ad, az kétszer ad. The government of Hungary stated and practiced that he who gives fast gives twice. This is what the government of Hungary had done. És érezhettük ezt az összefogást, amely jellemezte a tavalyi év problémáit nálunk. And we had the opportunity to sense and experience this collaboration and cooperation to help in Hungary. Azt is tapasztalhattuk, hogy nem csak nemzeti ügy a katasztrófák elleni védekezés, a bajba jutottakon való segítség, hanem nemzetközi is. We could also experience that it's not only a national issue and national collaboration for us to have those who are grieving because of disasters, but also an international issue. Mi magunk is nagyon sok segítséget kaptunk a tavalyi árvíz elleni védekezésnél a velünk együttműködő országoktól. We ourselves have received much support and help last year when we tried to overcome the problems raised by the flood. És amikor a baj órája elérkezik, egy nemzet nem lehet egyedül, bár legyen akkora hatalmas is, mint India. And when the hour of difficulties and disasters come, a nation cannot be a single nation by herself, even if this is such a great nation as India. És a népek barátságát semmi nem erősítheti jobban, mint hogy bajba egymás segítségére siettek. And nothing else can strengthen more the friendship of nations as coming together and helping each other in disaster times. Őszintén bízunk abban, hogy az indiai kormány erőfeszítése eredményeképpen a helyreállítás, a sebek begyógyítása gyorsan meg fog történni. We sincerely trust and hope that as the government of India strives to rehabilitate the country and heal the wounds, it would be successful and fast. Köszönöm azoknak a speciális mentőknek, az egészségügyi orvoscsoportnak, akik a helyszínre utaztak, és ott helyben azonnal a legnagyobb baj órájában emberi életet mentettek. I would like to extend my thanks to the Special Rescue Team and the medical team who immediately in the time of disaster went to the site and helped and saved lives. És kívánom azt, hogy máskor is készenlétbe álljanak, és minden eszközük rendelkezésre álljon, ha bajba jutottakon kell segíteni. And I wish that they may be ready all times, and they may have all equipment and facilities to be able and to be willing to help for those who are in need. Köszönjük, hogy segíthettünk. Thank you very much for being able to help.
Bizonyára ma este eddig is találtunk magunknak kellemes zenét, hisz két profi zenekart hallhattunk. Úgy gondolom, hogy ha valaki mégse talált volna megfelelőt, bizonyára a következő percekben erre is sor kerülhet. Surely tonight we have heard some beautiful music for our ears, because there are two professional performing groups have performed tonight. And even though there might be only one person here who have not found any nice music to his or her ears, now the Baptist Bell Choir of the Baptist Union of Hungary will come. Milyen jó az, hogyha a tolmács többet mond, mint amennyit én, ugye? De hát ő tudja. How and performed without honoraria. A Napsugár Gyermekmentő Alapítvány 100 000 forintot már átutalt indiai árvák megsegítésére. A baptista Szeretetszolgálat pedig vállalja, hogy mind a Magyarországon, mind az Európában és Amerikában összegyűlt adományokat a lehető legjobban hasznosítja munkatársai személyes közreműködésével Indiában. The Napsugar Children's Saving Foundation has already transferred 100,000 Hungarian forints for helping the orphans in India. In addition, Hungarian Baptist Aid shoulders to use its best efforts and all offerings from Hungary, Europe and America in India with direct participation by their personnel. Példás összefogás. Köszönjük. Outstanding cooperation. Thank you. És köszönjük Önöknek, tisztelt vendégeink, hogy jelenlétükkel és adományaikkal a rászorulók mellé állnak. And thank you, dear guests, that you are standing by the needy with your presence tonight and your offerings you make. És most következzék a harangzenekar. And now the bell choir will present their program.
Hölgyeim és uraim, nem marad más hátra, mint hogy megköszönjem a jelenlétet, megköszönjem a zenészeknek a különös élményt, és hívjam önöket, ahogy ez a meghívóban is szerepel, a második emeleti galériára, ahol egy koktélparti következik. A jótékonysági hangversenyhez méltó módon szerény parti lesz ez. Nem szerepel viszont a meghívóban, hogy az MT jóvoltából egy kiállítást tekinthetünk meg, igazán megrendítő képek itt az előcsarnokban. Ha valaki úgy gondolja, hogy további adományokat szeretne az indiai földrengés sújtotta területen élők megsegítésére adni, csekket lehet találni az előtérben. Ladies and gentlemen, I have no other tasks to do than thank you for being present tonight, and thank you for the music that was performed. And now I would like, as it is written in the invitation cards, invite you to the second floor gallery, and we shall present you a cocktail party. Although it was not announced in the invitation cards, an exhibition of the photographs of the mission by the Hungarian rescue team in India is presented by the favor of the Hungarian news agency MTE. And all of you who would like to make an extra donation and offering, you can do it by the checks that can be found outside, and this is how you can also contribute to our cause. And the cocktail party is, according to the charity concert, is a frugal one. Ma este tanúi lehettünk a média tökéletes együttműködésének is. Holnap reggel a Duna Televízióban lesz egy összeállítás erről a ma esti hangversenyről, április 26-án pedig az MTV1 egy külön műsort készít, Szeretetszolgálatok címmel fog futni várhatóan ez a műsor, és én azt gondolom, hogy nagy dolog az, hogyha egy országban jótékonysági célra, legalább jótékonysági célra össze tudunk fogni, és együtt tudunk gondolkodni. Tonight we had the opportunity to experience the perfect cooperation of the media, and it will continue tomorrow in the morning in the Duna TV, Danube TV, that gives a report of tonight's program. And also on April 26th, the Hungarian television, MTV, shall present and start a series of aid and relief organizations. How great it is that we can cooperate at least on the aid and relief ground. Külön örülök annak, hogy nagykövet asszony megemlítette az imát. I'm so thankful and happy that Her Excellency Ambassador mentioned prayer. Úgy gondolom, hogy az imádság az egyik legfontosabb erő. I do think that prayer is one of the most greatest and best power. De vannak olyan időszakok, amikor nem imádkozni kell. But there are times and periods when it is not time to pray. Mózes, amikor a Vörös-tenger előtt állt, és látta az akadályt, úgy gondolta, hogy imádkoznia kell. When Moses was standing in front of the Red Sea and he saw the obstacle, he thought he would pray. Mert túlságosan nagy volt az akadály. Because this obstacle hindrance was too great. Ilyenkor a keresztények is imádkozni szoktak. And this is the time for Christians to pray. Isten azonban azt mondja Mózesnek, mit kiáltasz hozzám? But God says to Moses, why are you crying out to me? Szólj Izrael fiainak is, induljatok el. Call upon the people of Israel and let us go. Hadd fejezzem be ezzel a mondattal ezt a mai estét. Let me finish tonight with this sentence. Induljunk segíteni egymásnak. Let us go helping each other. Isten nevében, az ő segítségével. In the name of God with His help. További kellemes estét kívánok. Have a nice evening.